A fodrászat története évszázadokkal ezelőtti időkbe nyúlik vissza. Régen az istenek ajándékának tekintették a hosszú hajat, amelyben a férfiak erejét és lelkét vélték felfedezni. Bár a férfi hajápolásról és trendről kevesebbet beszélünk, a folyamatos változás az erősebbik nemnél is megfigyelhető. Abszolút látszik egy tendencia, hogy a férfiak egyre jobban elkezdik követni a divatot, és egyre gyakrabban felkeresik a fodrászokat. A férfi hajdivat igazából jobban most visszanyúlik a hagyományokhoz. Tehát minden férfi hajnál azt láthatjuk, az ilyen 20-as, 30-as évekre jellemző, kicsit keveredve a 60-as, 70-es évekkel, tehát a diszkó stílus, tehát minden keveredik mindennel. Akárcsak a női frizura trendeknél, a férfiaknál is időről időre van egy vezető irányvonal, amivel sokan felkeresik fodrászokat, főleg a fiatalabb korosztály. Rengeteg fiatal srác most elkezdte ezt a hipster irányvonalat, és a szakát, és visszatérnek úgymond a hagyományos irányvonalhoz, tehát abszolút divatkövető mindenki ebben az életkorban. Modellünk Ádám egy viszonylag extrém kéréssel érkezett Lukovics Imréhez. Amint láthatjuk, Ádám egy picit ilyen hipster irányvonalat képvisel. Nemrég jött haza Amerikából, és szeretett volna valami kicsit változatosabbat, vagy egy olyan érzést kapjon a frizurája, vagy mármint a formája, amitől el tudja venni ezt az amerikai stílust. Ádámnál pont egy ilyen újabb technikát használunk, az a neve, hogy Sunkissed Oil, ez egy ammóniamentes termék, amely csak annyit tesz lehetővé nekünk, hogy egy pár árnyalatot felvilágosítjuk a hajat, vagy éppen most Ádám esetében kérte azt, hogy a bajuszt is világosítsuk. Tehát ez azt teszi lehetővé, hogy mint amikor nyáron egy picit megszívja a hajunkat a nap, ugyanez a női divatvonalban is jellemző, ez a férfiaknál is elkezd majd egyre jobban kicsit visszatér ez a szörfös, ez a stílus. Abszolút nem káros a hajra, tehát mivel egy ilyen gyenge oxidanttal történik ennek a felvitele, nincs benne ammónia, abszolút nincs szúrószaga, tehát bőrrel való érintkezésével semmilyen probléma nem történik. Nyíregyházán még gyerekcipőben jár az a régi időkbe visszanyúló trend, hogy a férfi vendégek nem csak hajuk, hanem arcszőrzetük ápolására is felkeresik a szakembert. A visszatérő borbély szolgáltatással Lukovics Imre szinte úttörőnek számít városunkban. Ez még egy teljesen új irányvonal, Budapesten is mostanában kezdenek nyílni ezek az új borbély szalonok. Nyugat-Európában már egyre több helyen lehet ezt látni, borbélykodást. Egyre több szalon nyílik, és egyre több férfi vendég van. Nálunk csúsztatva jönnek a dolgok, hiszen nyugatról kezdődnek el az új trendek, és abból sem minden épül be a magyar trendbe, tehát mindig egy picit csúsztatva, tehát egy ilyen 1-2 szezonnyit csúszik nálunk a divat, plusz mivel kisország, kis nép, úgyhogy kevesebb a követője. Akárcsak a nők, a férfiak is sokszor ötletek és konkrét elképzelés nélkül érkeznek a fodrászhoz. A modern technológia és egy felkészült szakember segítségével azonban mindenki megtalálhatja a számára megfelelő hajviseletet. Legtöbben eléggé tanácstalanok, hiszen ezért vagyok én szakember, hogy tanácsoljak és javaslatokat tegyek számukra. Viszont a képi világ nagyon megkönnyíti számunkra, tehát én használom magát a tabletet, az internetet ilyen formában, hogy többször is kerestünk ilyen különböző formák között, van egy ilyen alkalmazás, ahol rengeteg ötleteket találunk, akár férfi divat, női divat.